Komolyan mondom akkor. Hadd mondja már el a Tomi! 26. napomra akkor egészségükre kívánok mindenkinek. Egészségünkre kívánok. Várj, ne mondja tovább. Ennyi volt. Még hallgattam. Érte ezt a régelt akkor már. 26 vagy 36, nem hallottuk most. Hát én ilyen egészségetlen. Sanyi, velük nem tudom nézni neked kocintani mindenkivel. Hallod, Sanyi, te vagy ilyen? Én nem tudom, Sanyi. Mindenkivel kocintunk, bazd meg! Jó van ám. Mi is kocintunk mindenkivel. Nagyanyja. Sajnálom, te nem tudod, miért kocintasz mindenkivel, nem neked. Ádám. Örülök, hogy itt lettem. Figyelj jó! A mész is. Tiszta részegítet. 17. születésnapod azért ez nagy.